Üdvözlök mindenkit! Ha egyetlen egy videót kellene mondanom, amit mindenkinek meg kellene néznie a narcisztikus személyiségzavarral kapcsolatban, akkor az ez a videó lenne. Elég nehéz téma lesz, megpróbálom a lehető legérthetőbben és a lehető legtömörebben elmondani ezt a rendkívül összetett témát. A narcisztikus személyiségzavar az egy olyan mentális állapot, amely mélyreható hatást gyakorol nem csak az érintettek, hanem a közvetlen környezetük életére is. Tehát az ilyen típusú zavarban szenvedő személyek azok kapcsolataikban úgymond szükségszerűen alkalmaznak bántalmazást, ami a lényegi részét képezi a viselkedésüknek és az interakcióiknak. Tehát ez a videó részletesen bemutatja, hogy hogyan válik a bántalmazás a narcisztikus személyiségzavaros személyek számára egyfajta lételemmé, különös tekintettel a párkapcsolati dinamikákra. Mi a narcisztikus szükséglete? Hát a narcisztikus ellátmány. A narcisztikus személyiségzavarban szenvedőknek elsődleges motivációja a saját narcisztikus ellátmányuk biztosítása. Ez az ellátmány, ez pedig kétféle formában létezik. Az egyik a narcisztikus grandiózitását erősíti, míg a másik az pedig a szadista ellátmány. Tehát az előbbi, a grandiózitását, ami erősíti, az az, hogy én zseni vagyok, én egy isten vagyok, én egy király vagyok. Tehát ez a típusú meggyőződéseken alapul, amelyek önmaguk nagyszerűségének a fokozására szolgál, tehát magyarul, hogy legyen valaki narcisztikus mellett, aki őt ajnározza, isteníti. A szadista ellátmány az azonban már sokkal sötétebb, tehát itt a narcisztikus itt mások kínzásából, azzal, hogy másoknak fájdalmat okoz, másokat bánt, ebből nyer szadisztikus élvezetet. Ezek a szadisztikus élvezetek révén pedig újraélheti és feldolgozhatja akkor a gyermekkori traumáit, tehát legalábbis erre tehet kísérletet, ugyanis ez nem fog neki sohasem összejönni. A halála napjáig ismétel egy narcisztikus, de a videó végén mindenki számára érthető lesz, hogy miért. Beszélek a bántalmazás, mint trauma feldolgozásának az egyik eszköze. A narcisztikus személyiségzavarban szenvedők azok küzdenek a kora gyermekkori leválási folyamat sikertelenségével, nem voltak képesek elvágni magukat az anyjuktól és kialakítani az ő önálló független identitásukat, tehát felnőttként ezt a hiányosságot próbálják bevégezni, hogy partnerüket egy anya szerepbe teszik, és immáron felnőttként újra megpróbálkoznak a leválással, és hogy ki tudják alakítani a saját független identitásukat. A bántalmazás így válik egy eszközzé számukra, tehát ennek a segítségével újra megpróbálják megtapasztalni és megoldani azokat a kora gyermekkori érzelmi konfliktusokat, traumákat, amelyekkel gyermekkorukban nem tudtak szembenézni. Tehát a narcisztikus az egy úgynevezett osztott fantáziát hoz létre. Ebben a fantáziában minden fantasztikus. Ez felnőttként hozza létre ezt az osztott fantáziát, tehát itt magyarul egy biztonságos és kontrollált keretek között akarja újrajátszani a gyermekkorának a traumatikus szakaszát, és be akarja végezni azt, amit gyerekként nem tudott. Tehát leválni az anyjáról, és kialakítani saját független identitását. Az osztott fantázia és annak szakaszairól csináltam videót, a videó végére majd itt berakom ide az ajánlott videók közé, tehát rendkívül fontos megnézni ezt az osztott fantázia videót is, ugyanis így lesz igazán teljes a kép, de most nem megyek mélyebben bele ebbe az osztott fantáziába, mivel erről már van külön egy részletes videó. Tehát ha ajánlhatnék viszont 2 videót, akkor ez lenne az egyik, a másik pedig ez az osztott fantáziás videó lenne, mert így lesz mindenki számára teljes a kép. Tehát van a narcisztikusnak konfliktusai gyermekkorában. Nem tudott leválni az anyjáról. A gyermekkori szimbiózis állapota az anyjával az egy természetes fejlődési szakasz, ez pedig kulcsfontosságú a gyermek biztonságérzetének a kialakításában és az önállósodás felé vezető úton, tehát ez a szakasz a születéstől kezdődik, és körülbelül a gyermek 3. életévéig tart, de pontos időtartam az gyermekekként eltérő lehet. A szimbiózis szakasza. A szimbiózis szakaszában a csecsemő az úgy érzi, hogy ő
és az anya az egy és ugyanaz az egység. Tehát szimbiózisban van az anyjával. Ebben a korai életszakaszban a gyermek az még nem képes megkülönböztetni magát az anyjától, tehát teljes mértékben rá van szorulva az anyjára a túléléshez. Az anya biztosítja a táplálást, a védelmet, a gondoskodást, amely a gyermeknek szüksége van a fejlődéshez. Tehát ezt az állapotot, ez nem csak fizikai, hanem az érzelmi szükségletek kielégítését is magában foglalja, amelyek az alapját képezik a gyermek későbbi érzelmi fejlődésének. A következő a függetlenedés folyamata. A függetlenedés, vagyis az anyától való leválás, ez egy fokozatos folyamat, ez pedig több lépésből áll. Tehát a gyermek az először elkezdi észrevenni, hogy ő egy külön entitás az anyjától. Ez az első lépés, amikor a gyermek elkezd tudatosodni arról, hogy ő és az anya azok nem egyek, azok különböző személyek. Következő szakasz a gyakorlás. Tehát amint a gyermek úgymond mobilissá válik, tehát már kúszik, mászik, járkál, felfedező utakra indul, ez általában a 9 és 18 hónapos kor között történik valahol, bár a gyermek ilyenkor elkezd távolodni az anyjától, de viszont rendszeresen vissza is tér hozzá a biztonság és a megerősítés céljából. Következő szakasz az újraegyesülés szakasza. Ez valahol körülbelül a 18 és 24 hónapos kor között van, tehát a gyermek az kezd tudatosabban kapcsolódni az anyjához, miközben továbbra is felfedező utakra jár, és kísérletezik a környezetével. Ebben a szakaszban a gyermek már képes lehet jobban kezelni az anyától való ideiglenes elszakadást. Utolsó szakasz pedig az objektum állandóság. Tehát 2-3 éves korra a gyermek az eléri az objektum állandóságának a fejlettségi szintjét, amikor már képes belső képet alkotni az anyjáról, még akkor is az anyját azt nem látja. Az objektum állandóság fogalma a pszichológiai területén használt koncepció, amely azt a kognitív fejlődési szakaszt jelöli, amikor a gyermek megérti, hogy az objektumok, az anya, azok folyamatosan léteznek. Megérti, hogy még akkor is létezik az anya, ha éppen nem látja őt a szemével, ha nem érzékeli. Tehát az objektum állandóság elérése, ez egy jelentős mérföldkövet jelent a gyermek életében, mivel lehetővé teszi számára, hogy egy stabilis és kiszámítható világképet alakítson ki. Tehát ebben a szakaszban a gyermek már képes emlékezni az objektumokra, a személyekre, még akkor is, ha ezeket a személyeket ő nem látja. Ez pedig biztonságérzetet és a kötődését erősíti. Az objektum állandóság az tehát elengedhetetlen a gyermek kognitív és érzelmi fejlődéséhez, mivel ez a képesség alapozza meg a világ megismerésének és megértésének képességét. Az objektum állandóság kialakulása előtti időszakban a gyermek az nem képes emlékezni az eltűnt tárgyakra, a pszichológiában a tárgy a szemét jelent, így például, ha nem látja az anyát, akkor egyszerűen az anya az nem is létezik számára. Ahogy a gyermek fejlődik, és kialakul nála ez az objektum állandóság, képessé válik arra, hogy felidézze az eltűnt tárgyak, tehát az eltűnt személyek képét, ez pedig fontos lépés az önálló gondolkodás felé. A narcisztikusnál Sam Vaknin elmélete szerint ez nincs meg. Tehát elakadt a narcisztikus. De miért akadt el? Hát azért, mert az anyától rossz visszacsatolást kapott a gyermek, vagy az anya szerep, aki az anya szerepében volt, tehát ez most lehet itt bárki, tehát a gondozótól, az elsődleges gondozótól, ez lehetett a postás, lehetett a szomszéd, lehetett egy barát, tehát bárki, aki az első gondozó szerepében volt. És itt, ha ettől a személytől, aki lehet az anya, lehet akárki, tehát az elsődleges gondozótól, ha ezek az üzenetek hibásak, akkor egy életre elakadhat a gyermek. A narcisztikusnál a leválás az nem történt meg, nem tudott búcsút mondani az anyjának. Tehát milyen anyja volt? Egy halott anya. Nem fizikai értelemben, hanem pszichológiai értelemben ott volt egy halott anya. Nem volt elérhető a számára. Nem adott biztonságérzetet, nem volt védettségérzet, vagy ha ott volt egy önző anya, vagy szülés utáni depressziója volt, vagy szimplán távolságtartó volt, vagy szorongó volt, vagy éppen ennek az ellenkezője. Ha túlkényeztette, túlságosan is agyon dédelgette, vagy egy olyan anya, aki nem volt alkalmas az anya szerepre, tehát aki nem volt képes elengedni a gyermekét a saját alkalmatlansága miatt. Nem engedte leválni. Tehát a narcisztikusnál ez gyermekkorában nem végződött be, felnőttként tesz erre kísérletet.
A leválás kudarca és az örökös körforgás. Amikor a narcisztikus személyiségzavaros eldobja a partnerét, az nem jelent számára megkönnyebbülést vagy egy sikeres leválás élményét. A szerelmi partnerével kapcsolatos, internalizált eszményi kép ez miatt, mert ez nem változik meg a fejében. Hiába történt meg fizikai értelemben az eldobás, a fejében a kép az állandó, disszonancia keletkezik a narcisztikusban. Ez az ellentmondás aztán arra készteti, hogy újra megközelítsék, visszahódítsák a korábbi partnerüket, egy folyamat, ezt hooveringnek nevezzük, visszaporzívózásnak. Ez a ciklus azt eredményezi, hogy a narcisztikus folyamatosan ugyanabban az örökös körforgásban ragadnak. Sosem képesek sikeresen leválni és önálló identitásukat teljesen kialakítani, még felnőtt korukban sem. Hiába akarja újra játszani a gyermekkorát immáron felnőttként egy biztonságos, kontrollált keretek között, nem jönnek ki össze. Azért, mert nem tudja az eszményi képet, amit internalizált a fejében a partneréről kezdetben, ezt nem tudja leértékelni. Nem tudja eldobni. Fix, statikus, állandó, megváltozhatatlan. Nincs képessége a narcisztikusnak arra, hogy az eszményi képet a fejében a partneréről leértékelje, megsemmisítse. Ez kellene ahhoz, hogy sikeres legyen már felnőttként a leválás. De miért nincs meg ez a képessége? Miért nincs a narcisztikusnak képessége erre, hogy megsemmisítse az eszményi képet a fejében? Hát azért, mert nem tudott leválni az anyjáról sem. Hogy létezhetne valaki a külső világban, ha nincs is külső világ, ha ezeket sosem választotta külön? Nem tudott az anyjáról függetlenedni gyermekként, elakadt, mert olyan visszacsatolást kapott az anyától, vagy az elsődleges gondozótól, aki most lehet bárki, aki ebben a szerepben volt, hogy ez a folyamat ez meghiúsult nála. Nem tudja létrehozni a saját független identitását. Ezért nincs a narcisztikusoknak egy stabil személyiség magja. Mert gyermekkorukban egy kulcsfontosságú rész az meghiúsult náluk. Veknin azt állítja, hogy a narcisztikus bántalmazás az olyan, mint egy villanykörte. Diffúz. Ez a diffúz kifejezés, tehát ezt a kifejezést, tehát egy metaforát használ a narcisztikus bántalmazás jellemzőinek szemléltetésére Veknin. Tehát a villanykörte fénye, amikor be van kapcsolva, akkor az minden irányba szétsugárzik. Vagyis diffúz. Nem koncentrálódik egyetlen egy pontba, hanem egy széles területet bevilágít. Ez a metafora, ez arra utal, hogy a narcisztikus bántalmazás az nem konkrét, közvetlen cselekedetekre korlátozódik, hanem széles körű, elmosódott hatásokkal bír, amelyek minden érintkezési ponton jelen lehetnek a kapcsolatban. A diffúz hatás, a narcisztikus bántalmazás az nem mindig nyilvánvaló, vagy könnyen azonosítható, hogy egy villanykörte fénye szétterjed a szobában, úgy a bántalmazás is számos formában megjelenhet, tehát beleértve ide az érzelmi manipulációt, pszichológiai manipulációt, a leértékelést, az izolálást, a gázlángozást. Ez a bántalmazás diffúz jellege. Ahogy a villanykörte fénye eléri a szoba minden sarkát, úgy a narcisztikus bántalmazás is áthatja az áldozat életének minden területét, beleértve az önbecsülését, az érzelmi állapotát, külvilággal való kapcsolatát, átsző mindent. A bántalmazás hatása az nem korlátozódik egyetlen eseményre vagy interakcióra, hanem folyamatosan jelen van, és befolyásolja az áldozat érzéseit és viselkedését. Tehát röviden összefoglalva, narcisztikusnak gyermekkorában volt egy elakadása, nem tudott leválni az anyjáról, nem tudta létrehozni a saját független identitását, ezért most felnőttként erre tesz kísérletet. Ott van a párja, létrehozza az osztott fantáziát, ebben az osztott fantáziában, mindenki nézze meg ezt a videót amúgy, tehát ebben az osztott fantáziában immáron felnőttként, biztonságos és kontrollált keretek között újra akarja játszani a gyermekkorának a traumatikus részeit. Az anyját beleteszi a párját beleteszi egy anyaszerepbe, és miután beletette a párját ebbe az anyaszerepbe, megkísérli immár felnőttként a leválást róla, hogy kialakíthassa azt, amit gyerekként nem tudott, a saját független identitását. Erre azért nem tud sor kerülni, és a narcisztikus azért ismétel élete végéig, mert a fejében létrehozott kép a partneréről, az eszményi kép, az fix, állandó, stabil, nem tudja megváltoztatni, nincs rá képessége. Így aztán miután eldobta a párját, az eszményi kép állandó marad, disszonancia keletkezik a narcisztikusban, nem tudja összeegyeztetni a kettőt, ezért
nagy valószínűséggel, hanem egy új kapcsolatot, akkor pedig egy hooveringet, egy visszaporszívózást indít a párja felé. Miután sikeres volt a hoovering, ismét elkezdődik ugyanaz a szakasz, el fogja dobni, de az eszményekép megint állandó, nem tud vele mit csinálni, nem tudja megsemmisíteni, ezért egy örökös körforgásban ragad a narcisztikus az eszményekép állandósága miatt. Ez egy padhelyzet számára, hogy Vaknin mondja, egy narcisztikus élete végéig ismétel, és azt is elmondja, hogy nincs arra semmiféle szükség, hogy bárki is a narcisztikust kínozza, ugyanis szenvednek ők eleget saját maguktól. Nem egyszerű téma, ajánlott többször megnézni, és mindenki tekintse meg az osztott fantázia szakaszait is. Aki kíváncsi a narcizmusról, pszichopátiáról, borderline zavarról, írásokra, azt szeretettel várom a blogomra, a videó leírásába, beteszem a linket, csak kattintani kell. Köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét.